nyakunkon a választás, de az emberek nagyjából 19%-a még mindig nem döntötte el azt, hogy kire húzza be azt a jó nagy X-et. Ha te ebbe a 19%-ba tartozol, kérlek, nézd végig ezt a videót. Ha nem, akkor is. 2026 az év, amikor Magyarországot egy végleges döntés elé állítják. Orbán, vagy nem Orbán? Vagy magyar. A Magyar Péter. Meg Orbán Viktor. Meg még ugye ott vannak a kis mikropéniszes pártok, mint a DK, Mi Hazánk, meg az MKKP, és egyébként van egy nagyon nagy bajom az MKKP-val. Azért élünk, hogy hasonlítsunk Orbán Viktorra. Jelenleg úgy néz ki, hogy majdhogy nem aktívan harcolnak azért, hogy ne legyen sikeres kormányváltás. Ezt úgy képzeljétek el, hogy nagyjából a választópolgárok 1%-a fog szavazni az MKKP-ra, ez ugye a magyar kétfarkú kutyapárt, és nincs nagyon sok felmérés, ami 5% fölé méri őket. És ugye a parlamentbe az országos listán csak az a párt juthat be, aki elérte az 5%-ot. Ugye ez az országos lista, ez az egyik lap, amit a kezedhez kapsz a választásra, a másik pedig az úgynevezett egyéni választókerület, ahol egy még nagyobb bibi van. Ugyanis az MKKP az tökéletesen jól tudja, hogy egyetlen egy egyéni választókerületben sem fognak nyerni. Az önkormányzat és az országgyűlési képviselő együttműködése, az bárki kerül ki ebből, nem én fogok nyerni a választáson, ezt újra elmondom. Annyira jól tudják, hogy azt a kis maréknyi szavazójukat végig arra buzdították, hogy ne szavazzanak rájuk egyéniben, mert tudják, hogy nem fognak nyerni, csak és kizárólag a listán, ahol lehet, hogy elérik az 5%-ot, hogy bejussanak a parlamentbe. De ugye ez csak eddig volt így, ugyanis Nagy Dávid, aki a pártnak az igazgatója, kijelentette, hogy most már nem fogják ezt mondani az embereknek, ugyanis nem tetszik neki az, ahogy a Tisza beszél róluk. És amúgy nekem több gondom is van így az MKKP-val, így működési szinten, még attól is függetlenül, hogy a kerületemben, tehát ahol lakok, ott egy passzivistaként működök. Például festettem már le padot. Mutatom a végeredményt. Akármennyire is vicces a kutyapárt, jelenleg nagyon arra hajtanak, hogy 5 embert minimum bejutassanak a parlamentbe. Ugye, amióta létrejöttek, ez nem sikerült nekik. Egyszer se jutottak be a parlamentbe. És ha az országos listán 5% rájuk szavaz, akkor az nagyjából 5 embernek felel meg. És ugye egy ember, aki bejut a parlamentbe egy pártnál, az pedig egy mandátum. De ez kurvára veszélyes. Több szempontból is. Először is a magyar választási rendszer egy nagyon-nagyon egyszerű elven működik. Aki nyer, mindent visz. Illetve még az is, hogy aki olyan pártra szavaz, amelyik nem jutott be, annak a szavazata se fog elveszni. Viszont ez jelenleg úgy jelenik meg a listán, hogy ha egy 5% alatti pártra szavazol, akkor a rájuk leadott szavazatok így aránylagosan vannak szétosztva a bejutó pártok között. Ez egyébként általában nem kedves se a nyertesnek, se a vesztesnek, ugye ez csak egyenletes elosztás, viszont az egyéni választókerületekben azt a kurva, ott van a legeslegnagyobb gond. Ugye, mint mondtam, 2 lapot kapsz, egy egyéni szavazatosat, meg egy listásat. Listát olyan párt állíthat, amelyik elérte legalább 71 választókerületben, a 103-ból, az 500 ajánlás. Erre volt egy ilyen 2 vagy 3 hetük, és a 20 pártból, amelyik bejelentette az indulási szándékát, meg azon belül is az a 9 párt, amelyik egyébként állított annyi jelöltet, hogy egyáltalán legyen esélyük bejutni a listára, sikerült 5-nek. A Fidesz-KDNP koalíció, a Demokratikus koalíció, a Mi Hazánk, a Magyar Kétfarkú Kutyapárt és a Tisztelet és Szabadság. Szóval az egyéni választókerületek azok így működnek. Akire a legtöbben szavaznak, az bejut a parlamentbe. No de. Különbség az első helyezett és a második helyezett között az hozzá van adva az első helyezettnek a listás szavazataihoz. Tehát ha 20 000 szavaznak mondjuk a DK jelöltjére, és mondjuk 15 000 szavaznak a kutyapártéra, és a DK nyer, akkor az azt jelenti, hogy az 5000 szavazatos különbség, az hozzá lesz csapva a DK-nak a listás szavazataihoz. Ez a győztes kompenzáció. A vesztes kompenzáció pedig az, hogy a nem bejutó pártoknak a leadott szavazatok, azok hozzá vannak rakva szintén a listájukhoz. Na most ezt a győztes kompenzációt, ezt nagyjából úgy kell elképzelni, mint hogyha szanaszét szteroidozná magát egy testépítő. Tehát, hogy egy testépítőnek így a szteroid az kinézetben, meg erőben jót tesz, de a hosszú távon meg kurvára rossz, mert árt a demokráciának. Mármint a győztes kompenzáció. Nem a szteroid.
Vagy mi van? Na igen, ha az MKKP-ra sokan szavaznak, és mondjuk tegyük fel, hogy ők lesznek a második helyezett, akkor az annyival kevesebb szavazat az első helyezettnek. Ez persze igaz a DK-ra, meg a Mi Hazánkra is. A DK-nak nagyjából 2%-ot mértek, ami durva tekintve, hogy az előző választáson eléggé népszerű volt. Ugyebár nagyrészt a nyugdíjasok szavaznak rájuk, de úgy tűnik, hogy csak Gyurcsány Ferenc miatt. Gondolom, hogy így a celebrity crushuk volt, de úgy tűnik, hogy amióta ő kilépett a pártból, és ugye Dobrev Klára, aki Gyurcsány Ferencnek az ex-felesége, átvette az irányítást, hát érte nem nagyon nyáladzanak az idős nénik. Na de a Mi Hazánk. Ez a párt a második legerősebb ellenzéki párt. Azért ellenzéki, mert én itt helyben most megmondom, hogy a Mi Hazánk az konkrétan a Fidesszel egyenlő. De hát Piru, hát a Torockai meg a Mi Hazánk az nagyon kritizálja az Orbán Viktort. Ne legyél már hülye! Láttad már valaha a kormány propagandát támadni a Mi Hazánkat? Na ugye. De hát Piru, hát a Mi Hazánk csinálja a bűnvadászok, ez önbíráskodás. Illegális, bazd meg. Plusz a bűnvadászok egyébként egy ilyen kifejezetten nagyon könnyen manipulálható sorozat, hiszen belerakhatják azt, amit akarnak, és például felvehetik csak azt, amikor kifejezetten egy kisebbségi, mondjuk egy roma állampolgár kapnak el, és hát ez nagyon jó, mert hát táplálja a rasszistáknak a rasszizmus, de egyébként olyan emberekből is rasszistákat gyárt, akik alapjáraton nem lennének azok. Személyesen ismerek olyan embereket, akik csak a bűnvadászok miatt szavaznak a Mi Hazánkra. Mert hogy ők tényleg ügyelnek a biztonságra, meg ők elvégzik a rendőrök munkáját a rendőrök helyett. Azt is egyébként eléggé gyakran mondják, hogy a Mi Hazánk az a Fidesznek a szatellitpártja. Na most megpróbáltam így utána járni, hogy mi alapján történnek ezek a kijelentések, de úgy tűnik, hogy lehetetlen megkérdezni az interneten, mert a magyar Reddit közösségben megkérdezed, és egyből eltitulálnak fideszesnek. Gratulálok Air Hungary, egyébként nem tudom, hogy mire számítottam, naponta vagyok aktív a közösségben, és valahogy minden héten látok valami f***kodást, na mindegy. A lényeg, hogy a Mi Hazánk az nagyon gyakran szavaz együtt a Fidesszel, és például többször volt olyan, hogy a törvénymódosításai, amiket így előterjesztette, a parlamentben kifejezetten a Fidesznek kedveztek. Van még, a Mi Hazánk az a legkonteósabb párt. Nekik volt az egyik legnagyobb narratívájuk a Covid oltások ellen, meg olyan törvényt nyújtottak be, hogy a jelenlegi kötelező oltások legyenek opcionálisan választhatóak. Csak így mutatom a halálozási arányokat a kötelező oltások előtt és után. Na mindegy, a lényeg, a Mi Hazánk egy erősen jobboldali, radikális jobboldali párt, ami aktívan hozzájárul a Magyarországon történő rasszizmus növekedéséhez. Mint a Fidesz. Ugyanis a Fidesz sem felejthetjük ki, amikor Lázár János személyesen kimondta. Tehát ha migránsok nincsenek, és valakinek takarítani kell az Intercityn a mosdót, mert oda egyébként a magyar választópolgárok nem olyan nagy lendülettel jelentkeznek, hogy másnak a szoros mosdóját takarítsák, akkor föl kell tárni a belső tartalékokat. És a belső tartalék a magyarországi c***ságot jelenti. Mondjuk annak ellenére, hogy a Fidesz számára a romák az egy belső tartalék, nagyon jól ártanak neki. Gratulálnék mondjuk a Fidesznek, hogy mindezt úgy teszik, hogy például Radics Béla, aki a zuglói per Erzsébetvárosi jelöltje a Fidesznek, az roma. Ő is tolja a szájából ugyanazt a propagandát, mint amit az összes fideszes politikus, meg a Nemzeti Ellenállási Mozgalom, azaz a NEM, meg a Megafon. Tehát a Fidesz. Ugyanis mind a Megafon, mind a NEM fideszes. Mutatom az ábrát. Na, tehát ugye a Fidesz narratívája az az, hogy Magyar Péter rossz. Magyar Péter háborúba akarja sodorni Magyarországot. Mondta a Fidesz, majd Gulyás Gergely kormányszóvivő, aki szintén fideszes, jelentette, hogy ha Donald Trump a segítségét kérné Magyarországnak a jelenleg Irán ellen vívott háborúban, akkor megfontolná a segítséget. Magyar Péter bántalmazza a nőket, mondta a Fidesz úgy, hogy az egyik európai parlamenti képviselőjük megverte egy nőt. Magyar Péter más országokat engedne bele Magyarország vezetésébe, mondta a Fidesz,
Miközben Szijjártó Péter külügyminiszter az orosz titkosszolgálatnak infózott arról, hogy az Európai Uniós üléseken mikről volt szó, illetve segítséget kért Szergej Lavrovtól, az orosz külügyminisztertől, hogy intézze el, hogy a szociáldemokrata ideológiákat képviselő Péter Pellegrini nyerje meg a szlovák parlamenti választást. Ez egyébként sikeres volt, és ez úgy lett elintézve, hogy az utolsó pillanatban elhívták őt Oroszországba, ami az orosz barát szlovák választópolgároknak egy pluszpont volt. Magyar Péter erőszakos volt egy szórakozó helyen, mondta a Fidesz, miközben a saját támogatóik azok rendszeresen agresszívan lépnek fel a Tiszának az aktivistái és szimpatizánsai ellen. Határolók vagytok! Határolók! Gyönyörű vagy. Ön félre van vezetve. Ön félre van vezetve. Már annyira sok mindent mondanak itt a Petiről, hogy egy egész képregényt lehetne belőle íratni. A kezemben található Én a kétarcú című képregény a Nem által lett kiadva, és Ambróci Áron írta. Ambróci Áronról csak annyit kell tudni, hogy egy ugyanolyan propagandista, mint Deák Dani, Filip Dávid, Sebestyén Janka, Trombitás Kristóf, akiről egy Google keresés alatt lehet találni olyan képet, ahol náci tisztelgést csinál, ezt nyilván nem rakhatom bele a videóba, Bohár Dániel, na meg persze a Felright YouTube csatornáját üzemeltető Varga Ádám, akivel egyszer találkoztam a Hősök terén egy tüntetésen, és amikor megkérdeztem, hogy ki ő, mert hogy nem ismertem még, akkor meghökkenve mondta azt, hogy hát ő a Felright Ádám, hát hogy nem ismered. Ezek közül az összes személy a Megafonnak dolgozik, kivéve Ambróci Péter, aki vélhetően vagy egy nagyon-nagyon hasznos, buta személynek van tartva a Megafon által, mint egy ingyenes propagandista, aki terjeszti a Fidesznek a narratíváját megállás nélkül, vagy a háttérben zsebbe kapja a pénzt a Facebook posztjaiért. A képregény teljes egésze AI, és a kedvenc részem az, amikor megkérték az AI-t, hogy készítsen egy kagylós telefon, és a mesterséges intelligencia pedig rakott egy kagylót a telefonra. Elképesztő. Szerencsére 10%-os kedvezménnyel vettem meg a Libriben, valószínűleg azért van egyébként leárazva, mert egyáltalán nem viszi senki. Pici öreg csontjaim, a kurva isten. A kedden kijött Direkt 36 cikk alapján pedig tisztán lehet látni azt, hogy valószínűleg aktívan harcol a magyar állam az ellen, hogy a Tisza párt az bárhogy is érvényesülhessen. És az engem nagyon aggaszt. És én éppen ezért fogok a Tiszára szavazni. Mindenkit arra buzdítok, hogy szavazzon a Tiszára, még akkor is, hogyha fél attól, hogy csak az egyik teljhatalmat váltják le egy másik teljhatalomra. Én is félek ettől, de nincs más megoldás. A parlamenti kétharmad nélkül lehetetlen például megváltoztatni a Fidesz kedvére húzogatott választókerületi határokat. Lehetetlen az állam alatt álló tévéadókat függetlenné tenni. Ugye azt már meg sem kell említenem, hogy az M1 meg a TV2 az ugyanazt a propagandát tolja, mint a Megafon, meg a Fidesz, és alapjáraton nagyon sok dolgot lehetetlen megváltoztatni. Erről gondoskodott a Fidesz nyilván, hiszen ők módosítgatják az alaptörvényt a kedvükre, és ők törölték el például a parlamenti mandátumoknak majdnem a felét. Ők vezették ki például a számos országban tökéletesen működő kétfordulós választási rendszert, és ők vezették ki a demokratikus jellegét ennek a szép európai országnak. Ha fideszes vagy, akkor gondolom, hogy nem jutottál el ide, de hogyha mégis, akkor arra kérlek, hogy olvass független médiát, Telexet, 24.hu-t, HVG-t esetleg. Nézzél független híradót, mondjuk RTL-t, vagy talán még az ATV-t is. És feledkezz el arról, hogy Magyar Péter oly biztos elviszi a gyerekeidet meg az unokáidat a háborúba, nem fogja. Nézz utána annak, hogy a média, amiket mond, az igazak-e, mert például a TV2 és az M1 a számtalan sajtópert veszített el, mert egyenesen hazugságokat terjesztettek a Tisza pártról. Nem fogunk háborúba menni, ugye nagyon-nagyon sok nemzetközi megállapodás van, ami megakadályozná ezt, de hogyha mégis, akkor én személyesen feljogosítom az összes nézőmet arra, hogy bedobjon engem a harcérnek a közepére,
félmeztelenül azért, és nyilván ugye sapka nélkül, azért, hogy csalinak legyek használva. Nem fogunk bábállammá válni, de hogyha mégis, akkor én személyesen fogom megszerezni azt a tüntetést, ami ez ellen lépne fel. Nem leszünk balliberálisok, de hogyha mégis, akkor én magam fogom csatlakozni a Megafon csapatához azért, hogy a jobboldali narratívát terjesszem. És nem lesz rosszabb egy tiszakormányos Magyarország, mint ami most van, mert hát ami most van, annál rosszabb, az már nem nagyon hinném, hogy lesz. Már csak annak örülök, hogyha akár egy embernek megváltoztattam a véleményét, vagy felvilágosítottam, vagy segítettem letisztázni a gondolatait így a magyar választásokkal kapcsolatban. Ha pedig akár csak egy politikus is néz, gondolkozz el azon, hogy visszalépsz a Tisza javára. A kormányváltás érdeke jelenleg a legfontosabb. Ez 2/3 nélkül lehetetlen. Segítsetek benne a Tiszának. Én Piru voltam, puszi-puszi, sziasztok!